Sziasztok, srácok! A mai videóban Brawl Stars-ozni fogunk, és beszedjük a napi cuccost. Igen, már 45-ös szinten vagyunk, és van már itt egy jó pár karakter. Bocsánat, de muszáj van tennem. No. Na, hát ez nem sikerült annyira jó. Ja, akkor megkezdve. Meg skacok, aki többet tud erről a kromatikus dologról. Chromatics. Miért kapunk free kromatikokat? Attól szívesen megkérem, hogy mondja meg nekem. Komment szekcióban várom a választ. Yummy. Muszáj, nem mondom. Meghalok. Basszus. Hát skacok, ebből win lesz. Ha nem, akkor egy szégyen vagyok. Megvan a szerencsésünk. Hát gondoltam mondjuk, hogy ez win lesz. Ezt ki nem gondoltam volna. Bevágtam volna ezt az fejet. Jaj, egy mitik. You got Poco. Jó. Nagyon megérte. Őszintén mondva, nagyon megérte. De hát rottul nem. Képzeljétek el, mert most skacok, valami űrletes dolog történt. Nem ettem egész nap az iskolába. Gondoltjátok, hogy meg már nem örültem. Oh, the dinamite! Meg 8 bitet választottam volna, csak... Ja. Ezt a haverom nem szereti.
short cubes. Easy, up to the short cubes. Yo. Up to the short cubes. Motherfucker. Oh, the mine. Hadd beszéljek már ma. Vidinyót viszek fel. Azt hittem. Hú, de már azért van annak a izének egy... A 8-bit. Köszönöm meg. Kösz. Még jobban kösz. Extrán kösz. Ennyi. Milyen szépség. 28, az nem sok. 5. Kösz. Kéne belép rollerek közé. Lepörgetni. Kiválasztani. Könnyebb. Na viszont skattak, tudom, nem sok volt ez a videó, csak 6 perc, de elköszönök. És viszont, hogyha dobtok egy lájkot és feliratkoztok ebben nekem, mondjátok azt, hogy szeretnétek még Brawl Stars-os videót, és viszont örülök annak, hogy mindenki lelkesen nézi a videóinkat, és ezt szerettem volna csak mondani. Ja, és még egy fontos dolog. Aki nem tudja, hogy miért van ez a kamera, rányomja Time Under. Dance-lit, Enter, és belépsz egy másik világba. Hát nem másik világba, de... Ja. És aki nem tudja, igazából itt nem lehet nagyon semmit se csinálni, csak a Star Parkot nézheted meg, de hogyha ott a naptárnál jobbra, azt a kis kicsit megnyomjátok, ki tudjátok választani, hogy melyik részt szeretnétek megnézni. Hallgass már el! Hát nem igaz ez a macska. Hát, ugyebár